Itt kezdődik most a mesénk, vegyük fel a szálat. Elaludt már minden gyerek, s a szeretet szolgálat. Fürdés, mese, pipa, húzzák a lurkók édesdeden. A spejz is csendben várja, hogy valaki majd éhes legyen. Rákészült már kolbé, csülök, a terv egy közös lógás. De füstbe is megy, amint beront a bélpoklos óriás. Minket ne kóstolgass, mondanák, keres másik kosztot. De szájat a sors pehjükre csak a zabagépnek osztott. Mire új nap virradt és beköszöntött ablakán a gyereklaknak, felélt mindent a szemtelenje, született volna pofátlannak. Eltűnt virsli, hurka, dagadó, horkol a hombár bután. Ennyi éhes bendőn nem maradt még all you can eat után. Szalad is sebesen Menza néni, 10 alatt futva a 100-at, telefonos segítséggel megetetni a sok síró gyerek szájat. Hello, kérem, óriás a baj, kifoszt a kong a kamra. Nyugi, nyugi, megoldom én hentes becsszavamra. De siessen, Zsolt kedvesem, itten minden pörc drága. 24 óra és ott a húsi, nem lesz semmi dráma. És Imhor Zsolt megérkezett. Látja már tornyát a háznak. Teleputtonya minden jóval, mint a téli kollégának. Rohan felé minden lakó otthagy csapot, papot. Csomagnak így nem örültek, mióta Nyilas Misi pakkot kapott. Lakoma és welcome party. Happy endhez szól a nóta. Na még egy csavar, felkészültél? Új a kamraőr azóta. Végezetül kis útra való, míg bezárjuk a boltot. Ha hús kell gyorsan, kereste is nyugodtan a Zsoltot.